Lángolnak szennyesen, és ifjan vének. Égnek, s nem tudják, hogy miért szegények. Hát az utóbbi években az alkohol az mondhatni egy quintesszenciális menedék számunkra, ami akármennyire prostó hangzik, én úgy vagyok vele, hogy átsegíti az embert a városnak ezen a mély szürke vonulatán. Hát figyelj, amikor a Bauhausért feláldozzák a székelykapukat, szétbombázzák a régi archaikus művészeti vonulatokat felvonultató építészeti konstrukciókat, akkor azért az elborzaszt rendesen. Tehát én, mint vidékiként ugye azért, hogyha nem is teljesen követjük ezt a tradicionális vonalat, azért a bennünk megvan még ez a zöld természet tudatnak a tisztelete, és itt amikor így folyamatosan így szétnapalmozzák ezeket a körúti parkokat, ezeket a konstrukciókat azért, hogy utána ott legyen valamilyen, holnap után sem fogod tudni megmondani, milyen koholmány helyette, valamilyen egy posztmodern stigma, akkor az szerintem azt tendálja, hogy lefelé megyünk, eléggé lineárisan haladunk lefelé azon a bizonyos lépcsőn. Régen sokkal jobban tudták az emberek azt, hogy mit kell csinálni. És amit akkor csináltak, az ma hiányszakma lett. Tehát mondjuk kőműves. Ezek a legalapvetőbb dolgok. Senki nem akarja csinálni, mert mindenkinek büdös a meló. Az, hogy nyáron a 70 fokban föl kell menni a háztetőre, meg kell csinálni a tetőt, vagy télen ki kell menni az utcára és aszfaltozni kell, most csak mondtam valamit. Ezeket már nem szívesen vállalják az emberek. Szerintem ez az oka egyébként annak, hogy mindenki egyetemre megy, és minden olyan munkahely, vagy minden olyan szakma, ami mondjuk 20-30 éve óriási durranás lett volna, hogy mondjuk valaki PSK-n, ugye pénzügy számvitelen végzett, és mondjuk könyvelő, fú, basszus, tök jó, új vállalkozásom van, gyere, csináljuk. Köpök egyet, és 3 könyvelőt talál el. Én amikor járok éjszaka a srácokkal, nem tudom, kocsizunk, nem tudom, mit tudom én, milyen helyekre, akkor is mindig azért szeretem ezt csinálni, mert önmagam lehetek, tudod, nem kell előadni ezt, hogy igen, bölcsész diplomám van, amivel amúgy szart se érek az életben, de én elolvastam ennyi könyvet, tudok ennyi verset fejből, mit tudom én, faszt. Nem erről szól. De egyébként, amikor majd ott vagy a végén, akkor a kutya nem fogja megkérdezni, hogy te ismerted-e Dantét. Csak annyi számít, hogy boldogan élted le az életed, vagy nem. És hogyha folyamatosan úgy élsz, hogy más emberek elismerése miatt kell hazudnod önmagadról, basszhatod. A boldogság az egy lefokozott dolog ebből a helyzetből. Eltekint valamitől, ami egyébként ott van. Én derűs ember vagyok. A derűs ember nem tekint el attól, ami neki rossz. A derűs ember tisztában van azzal, hogy nem tökéletes a világ, nem tökéletes az élete, de ez nem keseríti meg. Az egyetlen megoldás a munka. És a másik, hogy ha az ember nem tud örülni annak, amit más visz végbe, akkor minek tud örülni? Csak a saját sikerének, amit ő ér el? Akkor egy örök sikerhajhászat lesz. Ha ez az egyetlen öröm, amit valóban megérint téged, csak ez lesz az életed. Nem a siker, hanem a siker hajszolása. És ha az ember örökké csak sikert keres, és halmozza, mert kellő munkával ezt meg lehet tenni,
akkor sem lesz ez egy boldog ember. Ez egy sikeres ember lesz, és nem egy boldog ember. Amíg egy folyamatos színházban van az ember, ahol senkivel nem tud őszinte lenni, nem mer őszinte lenni, addig nem fog tudni mit tenni. És akkor maradnak a kényelmes hazataxizások, maradnak az alkalmi komfortok. Marad egy komfortzóna, és egy ember, aki saját magát zárta be. Aztán egyszer csak egy nagy szökemléssel beugrott a lepedő nagyságú nagy vörös lángok közé. Vártuk, hogy előjön-e, de nem jött elő többé.